Sziasztok, hoztam nektek egy új dalt. Ti tudjátok, hogy mi a címe? Labda pattog a nappaliban, Mexike szalad, mindenki nevet már, füle lebeg, szeme csillog, minden mozdulat precíz, a csemeg egy késik morog, de vicces, esti fényben párna alatt, álmodik a kiskutyaj, van csapatok, füle lebeg, a ritmusba beleremeg, minden nap új munkát talál, és aztán elbújik a kanapé alá. Kicsit álmos, de azért sétál, ilyen kaját lopni jár. Kutya falat, hopp, ide néz, mancsa fent az égen. Virsli a kézbe ér, farkin szája, pörög körbe-körbe, a csemeg itt most, mert mindenki most figyel.